Az Omberfest igazi ünnepe a bonyhádi németségnek. Nem véletlen, hogy erre az ünnepségre összpontosítják a partnerkapcsolatokat és hívnak vendégeket. Ez az a rendezvény, amikor igazán megjelentik nemzetiségi létüket. A Omberfestet azért hoztuk létre, hogy az itt élő németségnek legyen egy olyan fesztiválja, ahol összejöhetünk, ahol beszélhetjük a nyelvünket, ahol a kultúránkat ápolhatjuk, mások is megismerhetik, ahol az énekeinket elénekeljük, és magunknak és a külső embereknek, tehát a közönségnek is megmutathatjuk, hogy milyen gazdag kultúrával is rendelkezünk. Évről évre nagyobb ennek a fesztiválnak a jelentősége, az ismertsége. Most 5. alkalommal szervezzük meg, de nem minden évben, 2 és 3 évente. És nagyon sok külföldi csoport is eljön hozzánk. Amikor az Omberfestet szervezzük, akkor általában akkor tartjuk a testvértelepülések jubileumát is. Most ebben az évben Vernóval ünnepeljük a 30 éves jubileumot. Én úgy gondolom, ez egy nagyon szép szám, magas szám, és nem csak a vezetőség tagjai érkeznek Bonyhádra, hanem táncosok. A külkapcsolatok mellett a határon belüli németség is szívesen jön a völgységbe. Idén is lesz egyesített kórus, ahol közel 100-an lépnek majd föl egyszerre a színpadon. És a kultúrcsoportokon kívül nagyon érdekes keretprogramok is lesznek. Már többször beszéltem arról, hogy Bonyhádon működik egy pacskerkör, Spinszóba ők is kapnak majd egy sátrat, és bemutatják, hogy milyen pacskarokat, miket készítettek az elmúlt időben. Ezen kívül német ételeket is szeretnénk bemutatni, süteményeket, a nagymamák, nagyszülők fognak majd ebben segítségünkre lenni. Ezen kívül kézműves foglalkozások is lesznek, valamint népi játszóház. Elhozunk egy szamarat, ahol a gyerekek majd szamaragolhatnak. Ezen kívül első alkalommal lesz egy kisvasút, ami körbe megy a városba, és meg lehet nézni a város nevezetességeit. Az idei Zomberfest talán legnagyobb érdeklődésre számot tartó programja a Schwab szépségverseny lesz. Gyakorlatilag már a finiséhez érkeztünk, legalábbis az előkészületi munkákat tekintve mindenképpen. Ahogy elnök asszony is említette, az idei amúgy is gazdag és színes Zomberfest kínálata egy új programelemmel bővül, az országos Schwab szépségversennyel, amely egyébként már a 9. a sorban. Erre abszolút fogékony volt a fiatalság, mert hogy a kiírásban is szereplő 15 helyből már 10-et lefoglaltak. Július 28-a egyébként a jelentkezési határidő, és elmondhatjuk már most így nagyjából félúton tartva, hogy Csolnoktól, Nagymányokon át, Kurdon keresztül, Bonyhádig, természetesen a házigazdák is képviseltetik magukat, tehát több megyét érint már most, és még 5 hely kiadó, szeretettel várjuk a jelentkezéseket. 3 kategóriában, egészen pontosan 3 fordulóban fognak a közönség elé állni. Az első, az egy hagyományos, viseletes bemutató lesz, amikor is a saját településüket, illetve azt a régiót képviselik, a Schwab hagyományokat a színpadon, amelyeket ők képviselnek és amelyeket ők hoztak. A második kategória és a második forduló az gyakorlatilag egy szabadon választott ruhakköltemény lesz, és a harmadik pedig ugyancsak egy bonyhádi büszkeség, segít ebben nekünk Mészáros Lúcia, a divattervező, az ő általa tervezett ruhákat fogják majd viselni a lányok. Az idei Zomberfest augusztus 2. hétvégéjén várja az érdeklődőket. A bonyhádi ünnepség sorozat egyik specialitása a gyógynövény szentelés, melyre az első napon, pénteken kerül majd sor. A bonyhádi németek képviselői azt remélik, olyan értékek gyűlnek majd össze táncban, viseletben, gasztronómiában, melyek mentén tovább él majd az ősök hagyománya.